János bácsi a csatába, János bácsi a csatába, János bácsi a csatába, elesett egy fűszálba. Arra jött egy indiánus, arra jött egy indiánus, arra jött egy indiánus, és szívébe lándzsát szúrt. János bácsi testét kukacok eszik, János bácsi testét kukacok eszik, János bácsi testét kukacok eszik, és az egyik így kiép. Abszak vissza! Ideje hazamenni. Jaj, zúg a fő. Nagyra nő. Hol az órám? Hány óra? Regina! Megállt. Negyed hat, az nem lehet. Regina! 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 Regina, fulladj meg! Viszontlátásra! Das vidanie! Good night! Bonsoir! Mahlzeit! A fedélzet nevében búcsúzunk kedves utasainktól. Felhívjuk kedves utasaink figyelmét, hogy kapcsolják be a mentőveket. Pattanjatok, mint a ruhatetű! Budapesten a hőmérséklet -1 fok. Tessék megenni a kaszinó tojást, semmi nem maradhat a tányéron. Több tokait nem adunk, ez repülőgép, nem kocsma. Ablakon kinézni tilos. Hé! Maga! Igen, maga! Kis külkereskedő simlis disznó! Ha nem kapcsolja be magát rögtön, akkor a frász kap, hogy feladja a másikat, megértettük? Az, hogy állandóan utazhat, nem olyan nagy szám még. Sem a szőke macája, meg a kis csöcsörésző kanegér. Úgy megvámoljuk, hogy belefeketedik, azt hiszi, nem tudom, hogy nepper. Csak jöjjön át a csipogón, kirázza minden a nadrágjában a dollárt. Rögöny szemünk van. Jó lesz velünk nem sokat ugrálni. Bevonjuk azt a kis útlevelet, aztán aló mars. Mehetsz, fiacskám, Schusterinasnak. Féltek, mi? Helyes. Hány óra? Nem érdekelsz! Papa, hányat szoktak csengetni? Minek kérdezed? Nagyon jól tudod. Hányat? 4-et! 4-et! Csak 4-et! 3 rövidet és egy hosszút. Úgy szeretem, hogy csengetik a hosszút. Ti-ti-ti-tá, ti-ti-ti-tá. Ez sem működik, ez se. Papa, játszatok a nyúllal, a nyuszikán. Nem hallom! Nem hallom! Miért? Olyan volt, olyan! Nem csak! Megmondta a menyem, nincs ramazuli, nincs kupleráj. Ez nem lovarda itt. Nem lovarda, nyularda. Papikám, engedd meg. Csak egy icike-picikét, csak egy ennyit. Csak megnézném, ahogy pislog. Még nem is evett ma, és még téged is meg kell, hogy etesselek, annyi a dolgom. Mikor jönnek haza? Hol az órám? A kezedben. Mi van? Mit akarsz, édesként? Éhes vagy. A kezedben! Na vigész! Fel akarod húzni, tessék? Hány óra? Idő! Kérlek szépen, pontosan megmondom! Felesleges mindjárt a plafonon lenni! 4-6, pontban! Rögtön itt lesznek! Akkor gyorsan összecsapom. Hát valamit kell. Mindegy? Az jó, hogyha megjönnek, én tanulok. 1, 2, 3. Vécsorom, minden kiszpács, kaputabogálka. Elnézést a késésért, elvtársak!
Megint eltévedtem a házban, de most már hoztam 50 forintos okmánybélyeget, és itt van az anyakönyvi kivonatom is. Megvan! Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Jaj, csonta! Minden csonta! Egy bal felül a tüdő nyiladékba, az a legrosszabb. Oda egy nagy kalapács. Micsoda? 14 osztás, Árpád-házi királyok, a Nagyalföld, olvasás az inotai példa, lásd Novahuta, anyák napja kartonszív, állat és növényismeret, az elefánt és a bibe. Írd le! Egyik placra befutott egy bige, alig ért a piac közelibe, rámásztak a rossz testére, meg a két kis körtéjére, szördek nézték, ami még csak pihe! Bocsánat, elnézést kérek. Az helyes, nagyon jól teszed, Buksikám, hogy tanulsz. Bár én tanultam volna, bár lett volna kicsit lehetőség. De annyi van feladva! Ennyit nem is szoktok! Ilyen nagy létedre nem tudsz számolni? Ilyen nagy létemre. Számolni tudok, csak osztani nem. Nem zavarásképpen Nem tudom, mondom, hová kell írni, ami maradék. De valahová alá kell írni, de hová? Pardon. Elnézést. Már az előbb is azt hittem, hogy jó helyen járok, de szabadság. Ajtó! Ablak! Jön a fülemre! Tudod? Húzd fel a rollót, sötét van. Ajtó, ablak, azt se tudod, mit akarsz! Fény! Nincs fény, be van akadva! Rolló, vagy én keljek fel? Te ne keljél fel! Soha többet! Hogy nem úgy, fiam! Akaszt ki! Jaj, tönkre teszed! Finoman, érzéssel! Finoman, érzéssel? Miért nem te csinálod? Valahol akad, nem tudjuk, hogy hol majd jön a szerelő, nekem nem is lenne szabad. Tessék, fény! Ezt is te csináltad. Éhes vagyok! Lebovics vagyok, Ernő. Ma mit eszek? Le fogok bukni, vagy le fognak buktatni. Ezt most már nem lehet sokáig csinálni, vagy pedig átszervezni. Ernő! Mit eszek ma? Lekvárt vagy liptait? Mindig ugyanaz! Van borsó is előtte, vagy inkább utána? Melyiket akarod előbb? Hadd gusztáljak. À la bonheur, egy Wiener schnitzli, kis hagymás krumplival, uborka salátával. À la bonheur, egy szaftos beefsteak a saját leveiben. Nem csinálunk énekes halottat. Csináld meg a leckét, De miért? mert sírás lesz, apád ki fog kérdezni. Nem lesz sírás, kocogás lesz! Családi sör, csapolta Arany János. Családi kör! Tente, kollega, tente. Én most könyvelek, könyveljen maga is. Próbálja ki, jobb, mint a hoki. Vagy inkább margózzak. Ellenőrzője pecsétes. Fizete rongyos. Sustorgással zavarja az órát. Sustorgással zavarja az óra menetét. Sustorgással zavarja az óra menetét. Munkára. Lépjen a kezem alatt. Hogyha mindenütt hallani nótát, hogyha mindenig szívhez elér, akkor ezzel is épül az ország. Te itt Ide helyeztek. milyen beosztásban? Lakásügyi főfütyi vagyok. Előléptettek. Úgy volt, hogy nem léptetnek elő, és maradok a telepügyön, de leszóltak fentről, és elő lettem léptetve. Vannak kapcsolataim, de aztán rám ne is panaszkodjon senki, tudod, ez az elvem. Nagy a nyüzsit. Gondolhatod, mondjuk ki lehet bírni, jönnek a tahók sorban, csak ide kell hozzá. Pedig azt hittük belőled híres ember lesz. Azt hitte az osztály. Térj a tárgyra, öreg! Az anyósomékkal lakom együtt az Őrmezei lakótelepen. Hozzátok tartozunk, az Osztyapenkó szoborra néz az ablakunk. 2 szoba, a teakonyha, 56 négyzetméter húsvétkor letapétáztam az egészet. Én szeretek tapétázni, te nem? Isten tudja. Szeretek.
Csak azt képez nálunk akadályt, hogy a gyerekek rollerjei az előszobában vannak, mert babakocsi megőrzőben rollert levinni tilos. Hallottál te már rendeletről, hogy ne lehessen levinni a rollert? Nem felrollerezzük, hanem lerollerezzük. Na náci, nekem mondod! Az anyósom jó fej, és nagy piás. Sajnos a feleségem is rákapott az italra. Bulgár konyakot iszik, éjjel-nappal kimegy a WC-re és ott slukkol, aztán mindig máshova dugdosod előlem, nem nagyon lehet ám dugdosni. Megtalálom én ezt a szőnyeg alatt, és aztán belenyalintok. Főzni meg kifog. Nem igaz. Bár tart még a szerelem. Folyton gyesen van, folyton szórakozik. Beiratkozott a telepi kis mamaklubba, a makramé tanfolyamra jár, meg valami telepátia előadásokra. Képzeld, melyet is tanítanak nálunk. Na, ezt se hittem volna én, mint az 1026-os Kilián György úttörő csapatőrs vezetője. Ez egyszerűen nem fér a fejembe. Mi az a makramé? Hát az olyan... Nem mutatja meg. Pityuláznak. Tévé van. Csillár van, minden van. Vettünk egy hajdú szuperautomatát is, de a fürdőszobába eredetileg nem fért el. Kértük, hogy a halba szereljék fel, de a szabvány tiltja. Én azt mondom, ott van az ablak, azt mondják, az a másik szobának szokál. Erre mondom, ez nem gázbojler, ez nem fog felrobbanni. Azt mondták, hogy fel fog robbanni! Azt én mondtam, hogy mosógép! Miért robbanna fel egy mosógép? Én is éppen ezt kérdeztem. Erre mondták azt, hogy tiltja a szabvány, és a fürdőszobában lett bekötve akarattal, és most ott áll, és a sarka kilóg. Ez nem baj. Levittem az ajtót a pincébe. De a sarka akkor is egy kicsikét ki van, és aki arra jár, az beleveri a térdét, és hát járunk arra sokan, ugye én, az anyósom, az apósom, Tóbika, Ákoska, Máté, Edith, a feleségem, én, vagy azt mondtam a barátok, a vendégek, aki arra jár, egy szóval szegények vagyunk. De jól élünk, hogy megboldogult faterom, mondta. Az Edith is megint teherbe esett. Hát folyton. Mindig rosszul védekezünk. Mennyi? 50. Ne csináld már, 6 éve feliratkoztunk. Hová? Hozzá? Gabu, ne csináld már, én kürtös vagyok az Erzsébet városi zenekarban, ami alig utazunk. Én nem láttam Párizst, én nem láttam Londont, a múlt évben is az NDK tengerparton vittem a családot, tehát olyan hideg volt, azt hittem belefagy a senkem a tengerbe. A végén Tóbika gyomormérgezést kapott kolbásztól, az Edith egész nap keresztrejtét vetett a nyugárgyat, benne a szobában állította fel a nyugárgyat. Nem szólt hozzám 2 hétig, és konzervet evett. A csekentünk magyarul, nem tudok németül, hát mennyit adjak, adok én, nem arról hogy nem adok én. Én minden értelmes határon belül fizetem a kockázatot, tehát én kártalanítalak. Kártalanítás, bérház! Nem bérház kérem, telepi örök. De lehetne bérház is, mondjuk egy minőségi cserélően, nem tudom, az eltárs, és ez ki? Ja, Istenem, ki ez? Ki ez? Ez egy kolléga. Különben hogy vagy csúcstainak, kérem a pénzt. Add ide! Add ide már! Bérházak, tudtam, na végre! Uram, 30 éve őrzöm a papírokat. Király utca 81-83, mióta várom a percet, a Károlyi kormány is megígérte, Gróf Károlyi Mihály. Gratulálok. Ez egy demokratikus lépés, de hát ilyen téren soha nem vesztettem el a hitemet. Üljön le, mint megrögzött lojalista magyar, ismételten igazolva vagyunk. Köszönet a magyar államnak. Én azokat az 5 lakásokat özvegy Kálkovics Józsefétől vettem, még annó bőráru nagykereskedő felesége. Korona Herceg utcai lerakad. Nem adópengőért, még minden igazoláson megvan. Itt van. Anyám neve Simonides Augusta, született 1850, elmúlt 1930, aztán mindent államosítottak. Na, hol a papír? Mit kell kalligrafikálni? Kérek egy töltőtollat. Szót sem értek az egészből. Mit nem ért, kérem tisztelettel? Mit nem? Szükséges okmányaim birtokában szűzfehér tisztán vagyok itt ön előtt. Mit akar? Őrület, mi van ma már a hivatalokban, nem igaz. Bácsika, ez egy más ügy. Más, engedjen el! Más ügy? Melyik ügy? Sok ügyem van, annyi ügyem van. Mondd, ez mit akar? Miért? Minek? És egyáltalán... Mennyit tudsz rám szállni momentán, sóstai eltárs? Tekints el a körülményektől. A körülmények olyanok, amilyenek, mint mindig. Marad az 50? Vagy 60? Tudom már! A nácik! A jóvátétel. Én egy mesüge. Ich bin Idiot, ich bin Schuldigungen, Herr Offizier. Sajnos homloklobizém van. Ugye a német követségről milyen szép, porosz létére magyarul is tud,
Nagy nép kérem, Bismarck, Heiner, Rubinstein, Schön, le a kalapot. Örülök, hogy így prompt reagálunk mártírok kérvényerije. Na ja, a német pontossága, jaj, legendás. 9 közvetlen rokonom pusztult el gázkamrába. Tudom, hogy nem maga volt, de tessék ellenőrizni a listán. Első ági rokonok nevei. Na, Magduskám, Simikém, Ervin, Linka nővérem, Margit, Öcsi bácsi, aztán Rózsikánk, a legszebb lány a 6. kerületben, aztán Margit 2 gyereke. De ezeket nem mertem hozzácsapni, mert elfelejtettem a nevüket, de állítólag Mauthausenba bele vannak vésve a falba mind. Ha lehetne ellenőrizni, és tessék mondani, mennyit fogok én kapni, ha lehet ezt egyáltalán pénzzel viszonozni. Csúnya, hogy így kell, de most nagyon le vagyunk csúszva. Mondjon egy számot, na. Ez tiszta hülye. Ilyet én még nem láttam. Persze, hogy hülye, tudod, itt sem mindenki egy Einstein. Miért nálatok az? Most már teljesen össze vagyok kapcsolva, én kizárólag azért jöttem, de tudod, hogy miért jöttem? Ez az én geseften nekem kell. Hogeborren officér, halló? Csend, majd én elintézem. Nem tudod elintézni, azt se tudod, mit kell. A pattársam vagy? Igen, barátok lennénk, mi vagy mi fene. Ernő, vigyázz, ez német, ez rafinált. Gondolj rám, gondolj a szüleidre. Csak rájuk gondolok. Mindig. Megállva. Nyugodjon meg, kolléga, hozzám jöttek. Ne tedd el a pénzt! Ki ez a kakadú? És miért fekszik egy hivatalban? Mert itt fekszik! Elfekvő! Tébolya-rumli apa fejti, nem tudjátok, mi megy itt? Mert amikor úgy volt, hogy új föld alatti lesz. Metrócsata, arccal a föld középpontja felé, emlékszel? Na akkor a 2-es belt szétkapták és kiürítették, és minden tanács kapott egyet a betegekből. Persze csak átmenetileg, csak amíg a készlet tart. Úgyhogy nekem is ide kakiszták ezt, és most itt rohad. De ne félj, az egész épületben van. Minden szobában. Valahol 2, valahol 5. Kellett nekünk itt pupa hátunkra, de hát a tanácsi dolgozó a lakosságért van. Tanácsból, kórházat! Miért is ne? A WC-inket is kiürítették, és most ott dolgozik a gyárügyi osztály. Kimenni meg nem lehet sehová. Uram, hallgasson ide, hallgasson rám! Nekünk ez a jóvátétel, ez most kell, és nem holnap után, hanem most. Jöjjön ide! Tapogassa meg! Jöjjön már ide, nézze! Ezt nyugodtan megtapogathatja! De erre már csak legyintenek az otiban, és 429 forint nyugdíjból. Hát kérem, abból egy kanár is emél meg, és hogyha a németség most ki akarja köszönni... Ez az ember direkt van! Mennyi? Ha mennyi nálad van? Nincs, na de hát! Itt munka folyik! Folyna! Lóvét! Mennyit? Na ezt ne kérdezz még egyszer. Ami van! Ráadásul kérek egy lakást! Mit? Igen, egy lakást! Minden Schusternek lyukas a cipője! Szörnyű körülmények között vagyok kénytelen élni. A fal vizes, berag a fakolat, a róló leszakadt, szigetelhetetlen az ablak, ha a szomszéd lehúzza, arról gyúl bele remeg a csillár. Időnként belőnek az utcáról, néha hajnalban csöngetnek, néha nem is csöngetnek, csak csizmában bemasíroz egy egész szakasz. Minden héten feljelentést tesz ellenünk a házmester, és ha ő nem jelent fel minket, nekünk kell feljelenteni őt, úgyhogy te szerezz nekem lakást, te gazember, egy cseppnyi odút, egy pici fészket, egy barlangnyi magányos területet, vagy egy csirkeólat Budakeszin, egy betlehemi istálót Bánamisén, egy csufni valami zöldövezetben, ahol szépen csirkelnek a verebek, mert szeretnék családot alapítani én is, és kell a jó levegő a gyerekeknek, nem is beszél a feleségemről, olyan is lesz, és majd teherbe esik, érted? Igen, igazad van, csak Nincs igaz a haló! Hát én vagyok a fél haló! Én adtam be a kérvényt! Nekem volt egy fiam is Ukrajnába, az se jött haza soha, és én egyszer 50 pofont kaptam sorozatban egy Gestapo tisztől, azt ki fogja nekem visszatéríteni a Mussolini téren, mai Móricz Zsigmond körtér, a feleségem előtt, és nem akar fizetni, nem sül le a pofájáról a bőr, mit akar? Semmit! Semmit? Ne! Ezt az egyet nem mond! Ezt az egyet nem mondja, akinek van! És nem mondd, hogy nincs lakás! És nem mondd, hogy lakás hiány, mert szétkapom a szádat, de hozok! Tudod, hogy van? Neked is van! És nem mondd, hogy a következő 5 éves tervben! Mert addig elévül minden idének! Addig engem eljöhet az autó is! Addig a világnak is vége lehet! Most! Mi az, hogy jó? Kapok! Nem kapok! Kapok! Én tőlem nem függ, kérem. Én megteszem, amit megtehetek. Mi az, hogy nem függ? Fasiszta! Fasiszta!
mindig is az volt, mindig velünk löktek ki, buta magyarokkal. Rákóczi óta ez így megy. Hey! Rákóczi, Bercsényi, Bezeréni! Írni kell egy másik kérvényt. Addig kell ütni a vasat, amíg csak engedik. Hol a plajbász? Az előbb itt volt, még nagyságos úr, határozottan emlékszem. Fiúk, nem látta valaki a plajbászt? Prima kis hegyezet volt, saját kezem által lett kihegyezve. Hogy vagyunk, Lebovics bácsi? Ja, doktor úr. Nem doktor, igazgatókartás. Igazgatókartásnak jelentem, esemény nem történt. Nem találom. Plajbász. És a terítőre pacáztak. De nem én. És nagyságos úr, kérem, igazgató úr, meg kéne már csináltatni a réglit a kapun. Mindenki bebámul. Már a múlt héten lett szólva bírónénak, de semmit nem intézkedett az a nő. Csáki szalmájának nézi a céget. Maga csak foglalkozzon a saját dolgával, Lebovics bácsi. A régliről majd mi gondoskodunk. De ha a plajbász nem kerül elő abból, hogy ciribuli lesz, azt előre kimondom, az egy leltári. Mindig csinálja itt nekem. Grünfeld úr, kérem, 3 éhes családom van, és egy ronda feleségem, és még csak 2 hónapja vagyok a cégnél. Kuss! Szeretsz? Melegítsd a kezeid. Fázó. Szeretnék játszani a nyulammal. Ernő, csináld meg a leckét, első a kötelesség. Második! Első a szórakozás! Majd, ha hazajönnek. Mikor? Mindjárt jönnek azok, ne félj! És aki elvégezte a kötelességét, az boldog. Ámos előtt kontas, hubát töhötől, amikor a Kálmán könyves, Kálmán Vakbéla, Vakbottyás, Luszpasz vége az Árpád-háznak. És Szent István. Vakbéla, Vakbottyás, Szent István már nem Szent Luszpasz vége az Árpád-háznak. Ja, miért nem rendesen tanul? Rendesen tanulom! Az inotai példa felszabadulásunk emlékére írta Posta István. Na végre. Volt egy dongó, meg egy légy. Tovább is van, mondja még? Mondd, érdekel. Volt egy dongó, meg egy légy, tovább is van, mondja még? Mondd. Volt egy dongó, meg egy légy, tovább is van, mondja még? Mi a megállod? Mekkora baj ez? Volt egy dongó, meg egy légy, tovább is van, mondja még? Mióta vársz? Mióta várlak? Mennyi van most? Ciki, de nem hordok, kis polgári. Késtem? Számít. Fő, hogy ide találtál. Megnézhetem a lakásotokat? Nekünk nincsen ekkora lakásunk. Így néztél ki kiskorodban? Ez rölyes! Most nem estem el, csak megbotlottam, és egyedül is fel tudok állni. Nem veszed le a kabátodat? Nálunk őszütés van. Nálunk is. Nálunk párologtató is van. Nálunk is. Felteszek egy lemezt, ha akarod. Tőlem felletted, engem az nem izgat. Minden fiú ugyanolyan hülye, csak másképp. Gyere, szólj már, mert összetörlek. Régi! Ilyen régit én még nem is láttam. Ja, régi szar, még a háború előtt vettük. Mármint, hogy vették. Nincs pénzünk újat venni. Gyerünk meg gyorsan. Szállj ki a hintaszékből azonnal, a szüleim nem szeretik, ha használják. Azért se szállok, kis bukancs. Add ide a kezed.
Nem tudtam kirehagyni a gyereket. Most egyedül van ott a szegény pirinyókám. Állat vagyok, állat. Ugyan már, hogy mondhatsz ilyet? Te vagy a legokosabb anya, akivel valaha dolgozol. Ha tudnád, milyen anyák vannak. És ha felébred? Akkor tettünk volt, megfullad a picikét. Ne szívj ki túl, mert otthon kikapok. Andrástól? Nyisd ki, jobban nem férek be. Nem Andrástól. Nem is sejti. Matematikus. Nem tudom lenyelni a nyelvet, férje már el. Az anyámtól. Téged málnával itattak már szájból? Azonnal engedd el, különben hazamegyek. Nekem ott még nem fogták meg. De nem is fogják. 3 számolok, és hogyha nem engeded el. 1, 2. Hát nem erőszak a disznótor! Ideges a bige. Azt gondolod, hogy te vagy a Kazanova, kis hülye. Azt hittem, szeretjük egymást. Te is megfoghatsz, ha akarsz. Tudod, ki fog meg? Nem őriztünk együtt disznót. Fogalmam sincs, hogy tudtam ennyire leállatiasodni, tényleg. Én nem vagyok melbuzi, csak a felső 3 patentet akartam benyomni, mert náluk mindig jön a cumbert az ablakfánk, és megeszi a kittet. Tessék, nem akartam, hogy megfázz. Arról nem tehetek, hogy te felül olyan gyönyörű, sportos vagy, hogy azt szinte nem is lehet kikerülni. Ami neked az ingedben van, az nekem szent. És nem, én nem vagyok ilyen igazi szerelemhez szokva. Bumsztárata, bumsztárata. Nem kapcsolnád ki ezt a túrót? Szívesen. Emberek vagyunk. Ember módjára kellene élnünk, Ernő. Legalábbis elméletben. Én nő vagyok, te férfi. Neked van hivatásod. Nekem? Velem a főnök csak úgy bánik. Csak egyet itt, vagy szól, vagy fütyent. Jó, szakszervezeti bizalmi vagyok. Jó, megválasztottak. De otthon kimegyek a konyhába. Tetek, megyek, mocsogatok, hát egyetek, csöngetnek, kinyitom a ajtót. Jobbra nézek, sehol senki. Balra nézek, sehol senki. Középre nézek, hát egy csakkora lófacsállat. Ami neked vicc, az nekem minden nap megvan. Soroljam? Az anyám az minden este kioktat, hogy hogyan bánjak a gyerekkel, hogyan kell csinálni szaggatott galuskát, vagy hogy dugjam fel a C-filmet, a tévé üvölt, a gyerek üvölt. Egyem az édes kis húsikáját puszika neked innen a távolból is. Az András, az meg fel alá járkál és nyög. De miért nyög? És mi az a C-film? Mert férfi. Mit tudom én? Azt mondja, hogy ő valahol költő. Én is költő vagyok valahol. Pénzköltő. Legalább elmenne otthonról. Ha békén hagyna éjszaka a világ megváltó hülyeségeivel, lábúj köztisztogatás éjfélkor. Gomba, nem tehet róla, biztos felszedte valahol. Vegyél neki kis tetránkenőcsöt, recept nélkül is adnak. Nem állsz fel? Vedd le az órát. Istenem! Elmentem volna a skálába, de én ide jöttem! Mindjárt hazajönnek a szüleim! Akkor meg minek hívtál föl? Összekeversz valakivel, biztos a Gyullával, tényleg! Megvan még a Gyulla! A Gyulám is éppen olyan, mint te! Igen, de neki zsigulia is Az van! ott van, nekem is van, mert azzal járt felvágni a Dunapartra vasárnap. Ki mondta? A csősz! Már csőszökkel is kezdesz! Olyan vagy, mint egy jeges kocsiló. Ha ezt megtudják az ifjúk a kerületnél. Mi az úttörőilet 12 törvényre tekedik? Mindjárt hazajönnek! Gyerünk is, világ! Egyet napján! De gyere csak, udvarra a cicára! Én az Úr vagyok, a te Istened, aki kihoztalak téged Egyiptomnak földéről, a szolgálat házából. Hát lemaradunk Én vagyok az Úr, a te Istened, féltőn szerető Isten vagyok, áldott, mert egy napon teremté az eget és a földet, és a tengert, és mindent, ami azokban van. 7. napon ezért megnyugodjék, azért megáldá. Ezt ne csináld! Kidobom a tacsot!
Én vezetek, vagy te? Úgy ki tudja, ha összeszorítják. Van egy folt a plafonotokon. Szólni kéne, hogy beázik. Légy szíves, mondd meg a pontos időt. Csak tudnám, hogy miért jöttél. Te engem egyszerűen meg akarsz kapni. Mint valami libát. Mint valami csirkét. Egy francot. Ha akarod, feleségül veszlek. Képes lennél? Abszolút. Pont az vagy, ami nekem kell. Lélekben is, testben is, frankon. Gyere ide, te kis lord! Oda mehetek? Buksi! De buksi! Mikor nő már be a fejed lágya? Mikor veszel el már valakit feleségül örökre? Ahhoz én még kicsi vagyok. Nőnöm kell. Ugyan, miket beszélsz, kincsem? Bár a férjem tudná, amit te tudsz néha adni egy nőnek. Hát igen, a jó passzban vagyok, az más. Na de ez az állás. Most mi vagy? Előadó? Óraadó, szakközépiskola. Én. Ülök a katedrán, rendezgetem az óraterveimet. Azok a kis vakarék tanulók meg ricsajoznak. 10 óra itt zabálnak a szemem előtt. Böföknek! A satuba fognám a fejüket legszívesebben! De hát a humanista pedagógia tiltja. Úgy hívnak, hogy csöbör. Azért, mert egyszer azt mondtam órán, hogy csöbörből vödörbe. Nem ezért készültem az életre, te is tudod azt. Ide figyelj, Lebovics. Te nekem olyan izmos vagy, mint egy frász. Olyan szép vagy, mint a Gerard Philippe. És olyan okos vagy, mint a Kissinger, vagy még nála is okosabb. És szeretlek, érted? Imádlak. Csak neked szülnék gyerekeket legszívesebben 3, de most már szaladok, jó? Ne haragudj. Mert centrum hétfő, tudod, mert az ünnep miatt átrakták csütörtökre, el sose jutok el, hogyha kihagyom, mert nem lehet kapni fonalat. Meg az András is megkért, hogy váltsam ki a patikában az izét. Azt is kell váltani még. Na, ne féljél, majd jövök újra. Ne félj, nem csallak meg. Ne félj. Nincs is kivel. Na, bődületesen klassz vagy, mint egy apamén. Te, néha azt sem tudom, hogy hova menjek, vagy hogy hol áll a fejem. Na, mozog a cipőm sarka is. Szűz Mariskám, csak el ne zuhanjak. Lesz egy búcsú puszi. Előre, Lebovics pajtás. Ciao. Cső. Várom a telefonodat. Ez az volt, amelyik máskor? Nem, ez egy másik volt. Éreztem. Más a fogása. De hogy ilyen túlzásig szagosítják magukat ezek, migrént kap tőlük az ember. Ne szagold, ami nem a tiéd. Aggód nem azért mondom, a te bajod. De hol az a jó kis testszag? Telefonálhatok egyet? Fiam, egy igazi Fräulein hónajba adja át a névjegyét. Nekem elhiheted. És ezek úgy zörögnek akár a sportkassa. Egy asszony nekem legyen olyan, mint egy finom dunyha, de kacsatollal többe, hogy elmerülhessünk benne, hogy ki se lásson a jingli. Halló, beruházás? Csókolom, anyukámat kérem. Akkor félrecsúszott. Vissza tudna adni a központnak? A beruházást kérem. Halló, központ? Ki beszél? Ezt a süket. Na, férjhez mentél már? Te kösz, én most váltam. Már megint. Babától. Hát miért, te kire gondoltál? Azóta már anyakocsa is lett belőle. Jaj, nem tudtam, hogy neked is. Sajnálom. Dehogy akarlak vigasztalni. Velem? Hát velem. Mikor kuksizod meg a díványom? Tagsőr, Isten fizesse meg! Ez milyen pénz? Hú-hú!
Megint behozták a forintot! Megint behozták a forintot! Éljen Lánci Leó! Ez véget fog vetni a krak-krak! Nekem aztán van időm. Én tudok várni. Tengeridőm van. Tegye le! Aki nem akar velem beszélni, az tegye le! Hé! Akárki! Gyere át gombozni. Nekem a berendim sérült, úgyhogy te se hozd a sárosidat. A cibor, az jó. Halló! Beruházás? Csókolom, igen, én vagyok. Azt mondták, hogy várjak, én még majd fél órája magamba beszélek. Elnézést! Szia, anyu! Mikor jöttek haza? Azzal fenyeget, hogy robban. Nem tudom. Félek! Megütött! Üt be! Én elő akarta venni a Gyulát! Gyertek haza! Pista! Nem bírok vele! Már össze-vissza beszél, alig bírom ágyban tartani. Anyu, te sírsz, kislányom, én sírok, gyötör egy nap titok, sír a telefon. Elnézést, ne haragudjon, jó a készülék, csak azért kérdem. Hallgatózunk! Csukd be az ajtót, apát fasz a rohadt huligán, mindilyenek vagytok már az anyátok, hogy minek szült meg, ezeket lehet kikaparni mind. Ahelyett, hogy dolgoznátok látástól, vakulási köpködítek itt a szociál csókoloztak egymással, mint a csika, meg jó, hogy nem basztok mindenki szemmel által a lányommal, teleinternálnálok, kisfiam, megtanultam te mi a magyarok Istenem mindjárt, közmunkára az ilyeneke, vagy le a bányába, vagy mit tudom én, hogy dőlne rátok ez az aluljáró úgy, ahogy van a 7-es busszal együtt, vagy mindenkit katonának örökre, piszok szemét közepén! Több vicnök volt egy szimplán gőz nélkül, és Cálembitel lesz szíves, azonnal át fogok szokni a szimplomba. Bácsi, kérem, ne tessék váltani. Én csak az anyukámat akartam felhívni, mert a nagypapám történt valami is fél. Lehet, hogy... Tulajdonképpen mi a probléma? Nem ad vonalat, vagy nem adja vissza a tantusz? Nem tantuszos, forintos. Nem ad vonalat, csak hogy visszaveszi. Meg most már forintot se adja vissza, pedig eddig visszaadta. Pillanatra, szabad én is megpróbálom. Hát ha ismétlés a tudás anyja. Az igaz. Halló? Lelki tanácsadó, vagy nem tudom én, hogy is hívjákkal beszélek? Itt Litkei Tibor, okleveles gépészmérnök beszélek. Igen, beszélek! Na most a elvtársnő, vagyis doktornő, nekem az a problémám van. Nem lehet becsukni, be van akadva. Fogd a pofád! Én mondtam, hogy csináltassuk meg a riglit. Egy pillanat megpróbálom becsukni az ajtót. Itt nem lehet becsukni az ajtót. Illetve én nem bírok, de nem azért, vagyis hogy... Ja. Na most nálunk az a nagy probléma merült fel, doktornő, kartásnő? Doktornő, hogy van egy ember az UVA tervnél, osztályvezető, családos, van gyereke, egy lánya. Bocsánat, 2 lánya, csak azért mondtam, hogy egy lánya, mert a másik diszidát, nem vagyok hülye. Vízibusszal Bécsbe. De most nem ezért telefonálok, hol is tartottam? Ja, hogy kiment Bécsbe. Vízibusszal. Egy olyan sirály, hát tudja, hát azon én is ültem, mikor Leningrádba lettem kiküldve továbbképzésre. Megnéztük a nyári palotát, hogy micsoda szökőkutak vannak ott még a cári időkből. Ajjaj! Egy etióppal meg egy bolgárral laktam egy szobában 5 évig. De az nem akkor volt. Az 51-ben volt, az Moszkvában volt. Mindegy, nem téma. De mikor hazajöttem, én úgy leszoktam magam egy kollektívával. Összetörtük a márvány mennyasszonyt, már elnézést a kifejezését, de ott minden csurgott. Hol is tartottam? Ja, hogy a barátom, egy ember, 1930-80-50-ben született, nem mintha fontos lenne, illetve hát fontos, mert aki nem ellenünk van, az velünk van. A feleségem is velem van, na hagyjuk ezt! Illetve ne hagyjuk! De hagyjuk.
tetszik rám figyelni egy picikké? Apa, te is hallod ezt? Mi az, hogy hallom? Élvezem. Ez Budapest 1. Mi volt az előzmény? Az, hogy meg leszel folytva Damillal! Igazán? Ez akkor valami Molnár Feri lesz biztosan. Abban rengeteg szív van. Nehogy kikapcsolt, hangosítsd fel! Ne völcsüntögölj meg, fulladj a betonba! Köszönöm. Elnézést, nyilvános helyről beszélek, és itten egyesek türelmetlenkednek. Nekem nincs sok időm hátra, megpróbálom tömören összefoglalni. Nekem már úgyis mindegy, mert elvágom a torkom, illetve már nálam van kéznél, illetve a zsebemben elég hosszú, elég nyomja a mellem, mert a zakon bélése kiszakadt. Bocsánat, nem akarom ijesztegetni, kisasszony, illetve elvtársnő, Tetszik látni? Ez a baj, doktor néni, hogy nem tudom, mit mondjak az embereknek, hogy kinek mit mondjak, mit kell mondani. Illetve azt tudom, hogy mit kell mondani, de éppen azt nem akarom mondani, mert én azt akarom mondani, hogy nem tudom megmondani, hogy miért akarom azt mondani, hogy azt akarom mondani, hogy öngyilkos lenni. Miért akarok lenni? Na végre. Most akkor legyek? Hát tessék már válaszolni valamit. Maguk a lelki tanácsadó, vagy mi a lófasz? Ja, hogy ez most arra megy ki, hogy nem tetszik mondani semmit, és ebből jön ki a gyógyulás. Olvasok ám én orvosi könyveket is. Freudizmus, stb. Nem téma. Freud! Ez beleírta a Freudot. És ezt játszol Jávor. Hát az mindig kasznál. Jó, hát akkor hallgassunk. Nem szándékom ismerkedni, nem olyan céllal hívtam. Meg vagyok én a nejemmel momentán, nem kommentálom, mit csinál. Csináljon, amit akar! Régebben pisztolyom is volt. Japán és Milani, Finvani, a fingás sikerült, kínai jöntek. 40 évesen. Az ember még fit, még zeng a dal, még itt a nyár. És én menjek ki a farkasrétre oszolni? Vettem egy Superfield szipkát. Kezdjek új életet? Vagy halljak meg? Ki kéne már menni a temetőbe megnézni, mi van. Csak hogy miben legyek? Ez a kérdés. Mert az apád elhordta az összes kalapom. Na, passz, kikever. Ez tiszta siket. Atya úristen. Lehet, hogy már fél órája elbontottak. Rossz itt a telefon, én mondtam. Hát, akkor én most meghalok. Szarok bele. Felmegyek az MK-be, aztán nézem egy kicsit a forgalmat. Itt már sosem lesz rend! Mi muzsikus lelkek, Az is. mi pohén. Van valaki. Telefonál. Mikor? Tata, itt ne kéregessen meg, legközelebb elvitek a magyarban! Magát, most! Az él nem holmi vásári lét, az éveink tarka regénye. Papa, én most mit csináljak? Fogadj szó. Kinek? Mindenkinek. De miért? Hogy előbbre juthass. Hová? Hová? A bankba oda! Csináld meg! Azt csinálom, folyton azt csinálom, írok, olvasok magam. Mi nem a leckéttel foglalkozol inkább? Foglalkozom vele, nyugodj bele! Mikor? Most! Az X
arányuk az 5-höz, ahogy Miksa feje a tökhöz, olajmezők, ipartelepek, Nyuszit se etethette semmit. Szegény Nyuszi. Buksi, tönkre teszed a fejedet! Mit fogsz te kapni apádtól? Te fogsz kapni, te! Lebovics Miksa nagy feje, oxigénnal van tele, hozzányúlni nem szabad, minden percben robban! Robban! Mit fogsz te kapni ezért? Kitüntetést, pénzjutalmat, törzsgárda jelvét! Én forradalmár leszek, ha tudni akarod. Olyan is kell! Micsoda? Te csak ne csinálj olyanokat, Buksi! Becsüld meg magad, amíg lehet! Nem! Rendet teszek az osztályban, és csiánozok is, ha kell. És nem tűrök beleszólást a dolgaimba. Csak felső utasítást vagyok hajlandó elfogadni. Az a parancs, hogy tanulj! Megparancsolom! Te nekem nem felső utasítás vagy! Te hülye vagy! Gyere ide! Nekem az Isten se parancsol. Azt csinálok, amit akarok. Nekem az Isten se parancsol. Kérek, Lekvárt! Nem csengettek, mint a csengettek volna. Lekvárt! Egy percig se lehet nyugodtan dolgozni. Fürgébb, mint a könnyű szél, gyorsan jár és messze ér, nincsen túra, amit kifog rajta. Mit kértél? Reggel délben ovenál, estére nincs foga már. Híg erdő nyári rép, vígan marszol jól kilép, és a szemét mindig nyitva tartja. Nem ezt! Évek szállanak a nyári fák alatt, Az! boldog dallama, így önti dalgama. Szalvettát is! A jó gyönyörű az élet. Szalvettát is! Kanál, kiabáltam ki! Kanál, mint testvér vagy hű barát, megsegít, ha baj barát, a munkában aligadat várja. Szalvettát is! Micsodát? Szalvettát! Na mit mondta jó kis fiú, mielőtt papizik? Micsoda? Ne abzsol nekem, mert félrenyeled és köhögni fogsz, oszd be szépen magadnak. Hát mondtam. Csend! Dolgozni szeretnék! Barátom Sándor, hogy te mekkorákat tudsz köpni? Néhány, ahogy lejt! Mi van? Néhány, Hagyd abba! Mit mondasz? Micsoda? Bogarak! Bogarak! Bál! Bogárbál! Bogárba. Az hát. Bogárba. Kolozsvári bogarak ezek. Ott szívtam be. Szép legény koromban. Hajdanán. Beszívtad, és hogy szívtad be? Csak úgy. Beszívtam. Te is beszívod, fiam. A fiam is beszívta, fiam. Ez így van, mert ezek keresik az embert. Mert az embert szeretik egyedül. Valahol kibújnak a tojásból, aztán utaznak a szelen, szélsíj, szélsúly. Te meg veszel egy nagy levegőt, és már is bekaptad. A tiéd. Passz. Az enyém, hogy az enyém? Úgy, ahogy mondom. Passz. Ne játsz a puta. Elvtársak? Már én voltam az előbb is. Amikor azt hittem, hogy... Szóval azt mondták, hogy itt kapjuk az erkölcsi bizonyítványt. Nem itt kapjuk. Dehogy nem itt kapják. Második emelet 225, a folyosó végén van. Áj! Ne kopogjunk, mert azt nem szeretik. Kis ablak van, a kartásnő ki fogja nyitni. Szólítani fogja, kérni fogja a bilétát. Kit keresek, szabad a nevet? Nincs név! Szőke tupírkontyos. Meg fogja ismerni, fél lába hiányzik, gyermekkorában paralízisa volt. Az más. Köszönöm. Áj! Van órája? Van.
Akkor időt legyen szíves. 17-15. Illetve 4-6. De siet! Lehetetlen, késik! Persze, most javítottam. Kopás a puskám kifelé! Hey! Látja, mi mászik itt a tenyeremen? Hát, látom. Mi? De miért tetszik kérdezni, az attól függ. Nem késtünk el. Épp a legjobbkor jöttek! Mi mocorog az öklönben? Itt a forró leves az étkek alapja. Vigyázzon szájára, aki ezt bekapja. Engedje meg, hogy bemutassam. Ez itt az anyósom. Hol az apósom? Apuka! Ég ne felejtsd! Ez itt a két tanulkán, gyerünk, menjünk fel a személyzatolvá. Azt kérdeztem, mi mocorog az öklönben? Nász éjszakát akarnak, vagy hosszú halasztást? Tessék, Mondj neki valamit! mit mondjak? Ami eszedbe jut a ökör! Ennő, hagyd békén az embereket! Nem kell kikezdeni, én vagyok itt a felelős! Erre jöjjenek, lakótársak üdvözli Mennyire örülök! Így legalább hamarabb túlveszünk az egészen. Bemutatom a jelölteket, kedves lakótársak, kérem foglaljanak helyet. A tanácstag választást ezennel megnyitom. Nem! Nem? Ezt ne csinálják, kérem, oda lettek kifizetve 20 taxi. Be vagyunk jelentkezve a fényszövhöz. Már ne is haragudjanak, kartársak, a Mátyás templom első papja. Mi mocorog az öklönben, arra feleljen! Az itt a kérdés! Mert ott mozog valami, ami maguknak kell, amitől oda vannak, aminek a neve is jó, ami nekem is kéne, ami nélkül nem megyünk tovább, ami nélkül nem megy tovább semmi. Nekem kell felelősséget vállalnom magukért, én tartom a hátam mindenért. Erre épül a maguk élete rá. Hát mondják meg végre, mi mocorog az öklönben, mondják meg, vagy megteszem én is a megfelelő lépéseket. Talán olyan nehezet kérdeztem? Ki kéne hívni a mentőket? Ezt özvegy Karcag Ferencné bérel számoló mondta, 6. emelet 2, nyugdíjas, 2 gyermek anyja. Most fog elájulni. Különben nem is ez volt a helyes válasz. Kérem, lakótársak, szóljanak hozzá, ha lehetne! Nos, nincsen hozzászólás. Úgyis jó. Na hát akkor! Tessék meg, De nem csak az öklönben van. Található a padlón is. Vigyázzat! Rá ne lépjünk! Agyon ne tapossuk! Rovar! Tilos rákérdezni! Tévedni tetszik. Rovar! Sváb? Nem. Magyar. Hülye! Pók! Nem. Colorado! Nem! Piszok! Eszetlenek? Nem tudom, ilyenkor melyiket kell használni. Bocsánat, akkor én most elmehetek. Jól néznénk ki, kis kartárs úr! Az elvtárs elmehet, mert ő csak erkölcsi bizonyítványért jött. Az erkölcsi bizonyítványos szaladjon, ő csak tévedésből van itt. Ej! Felkészülni? Vigyázz! Raj! A többi marad! Hát én ezt nem is értem! Ez undorító! Dühítő! Mi se, aki mit tud, jöttünk ide ám. De én sem! Bár maradtam volna benne végig, de a bába közben nyújt könnyékig, és fejemen megragadta a kócot, úgy kirántott, mint egy kis bohóc. Már szabad is! Mondom! Örülök a kedvének! Akarnak gyereket, vagy nem akarnak? Különben meg ez nem szavalat volt, csak olyan játszótéri duma. Na, szabad a gazda? Ernő, hagyják ki aludni. Ne figyeljenek oda a kartásra. Szenni is. Már csak napjai vannak hátra a részlegre. Ja, szeretnéd, fiacskám. Na, szabad?
hallani, hogy csengettek? Nem csengettek. Ilyet, hogy ti-ti-ti-tá, ti-ti-ti-tá. Nem csengettek. Tessék elhinni. Tudom, csak kérdeztem. Na nézzék! Szállj, katica bogárka, jönnek a törőkök, sóskútba tesznek, onnan is kivesznek, kerék alá tesznek, onnan is kivesznek, ihol jönnek a törökök, mindjárt agyomernek. Elszállt. Most már nincs. Kopás! Vége a munkaidőnek! Menjetek a TSC-be, ott lesz nektek jó. Menjetek a TSC-be, ott lesz nektek jó. Menjetek a TSC-be, ott lesz nektek jó. Szegény apró barom! Tegnap kapargatott! Már a sütőbe hogy megkopaszodott? Pirulis most szegény, mert pucér a fara, ez a víg vacsora lesz, halotti tora, eladó a mennyasszony! Hát én erre nem is számítottam! Tessék megcsinálni! Nem intézkedem! Persze! Csak játszik! Úgy van. Miért? Te mit csinálsz? Ennél a leckéttel foglalkozzál! Antaténusz, szórak a tikitaka, alamuszi bim bambusz, te vagy az a nagy krampusz, aki bújt, aki nem megy el! Ilyen cica mellett aludni is lehet. Nem félsz, nemecsek. Ha még 100-szor vagy 1000-szer a vízbe nyomtok, akkor sem leszek olyan áruló, mint aki ott állni. Ott. Adj egy bársonyos puszit. Na, még egyet. Hát ebből nem érünk meg, maradj az ölemben. Krompom, puli, bonzó, édes, kedves krumplileves. Old fényes májusok, muskátlis ablakok. Hozzátok száll. Ott, ahol él anyám. Budapest vérfürdőváros. Hány óra? Nem tudom, te mondtad. Mennyi? -50. Kész még valamit? Lerohadok, kinyúlvasz, nem bírom! Én jól bírom magam, hála Isten. Kegyed is Pestről, je? Hazaárulók! Elfelejtettetek hazajönni! Gyertek haza! Gyertek haza, fiúk, lányok, idegenbe szakadt disznók! Honfitársaim! Mi lesz, ha az ausztrál éjszakában eszetekbe jut a tücsökzene? Megleng a kanadai szél, és Ernő nevét hozza a halálos kiáltás, de csak a Niagara röhög a lábad alatt. Anyu, én úgy unom magam, hogy az nem igazság. Tessék 5-re itthon lenni, és kész. Kérek csokikat. Kérek mindent. Nem akarok árva gyerek lenni. Szülei diszidáltak. Ne hazudj, fiam, az ronda. Mindjárt itt lesznek. Tegyem fel a szádba a pecket! Tőlem rajcsúrozhatsz, tőlem a fejedre is állhatsz, akkor is itt lesznek. Mindjárt csöngetnek. Akkor miért nem csöngetnek? Simogasd meg a fejemet! Ha nem jöttök haza, kinyitom a vízcsapokat. A
fürdőkád vízcsapjait is kinyitom, és nem csukom be soha többé. El fognak úszni a bútoraink, el fog úszni a lakásunk, kereshetitek a vagyonunk! Masszírozd meg a Ha fejemet! nem jöttök haza, én se jövök haza soha többet. Elmegyek világgá, beállok a honvédségbe, ezredes leszek, és megparancsolom, hogy békaüngetésbe kúsztatok fel a 4. gyalog, és ígérjétek meg, hogy nem mentek el soha többé, és csókoljátok meg a kezemet, ha nem jöttök haza. 6 évig nem kapok útlevelet. Masszírozd már meg a fejemet! Hát a segged ne nyaljan ki. Jaj, ne úgy, fiam, finomabban. Bőr az, nem pedig kova. Úgy, följebb. Csörren a lopott ablak, másodszor is kopogtatnak. Csend legyen már, duhaj népség, túlkiválják a tévét. Gyöngéden, csak zsimogas a dörzselgesset. Papa, szikrák jönnek a fejedből. Elektromosság. Jaj, de finom! Mint a cukor, mint a víz. Olga, szívem, Olga! Dörzselés útján keletkezett színes áram. Mi lesz itt tűzijáték? Csoda történt. Elgyújtottad a lakást a fejeddel. Mit fogunk mondani, ha hazajönnek? És most a lángok felzabálnak mindent. Már belekaptak a függönybe. Hajrá függöny, ne hagyd magad, de hiába, kedves hallgatóim, hiába a magyar csapat a jobb. Itt minden porig ég, a zongora, a könyvek, a komód. Hey, csak nehogy megkapjuk egy potyagot. Tűz, előre barátom, verjük agyon az angol csapatot. Futbóliában ma már csak ez az egy nóta jár, ez zengi minden madár. Brilliáns technika, erő, izom, agyafurtgógyi, érik a meglepetés. Ez a rohadékasztal még tartja magát, de a csipke már lángol, és a Rákóczi úton romba dőlnek a házak, összeomlik a Korvin, a Donában felrobbannak a bombák. Ha-ha! Mindjárt megvan a 6-3! Ó, csoda, csoda csatár! Országunk letűnt egén, csak te lettél a remény! Reszkes piszak, jön a hipó! Előre a tiszta Budapestért! VM taktikával, 5 csatárral, Keravil! Éljen a Gezerol a hősies magyar írtó! Moholcot csinálunk belőlük, gyerekek! Hüveg Matyi a világsztárok ellen dekázik a gólvonalon! Ilyen még nem volt! Leég a divatcsarnok, összeroskad a Népstadion! Röltex Rózsi kíséri a gomb szemeit, öcsikém! Veled érez a dolgozó nép és egy ország! Öcsi leadja a Puskásnak! Puskás felnézátivel Bozsikhoz, Bozsik beív a Kocsosnak! Kocsos baltak feje az égbe hasít! Gól! A magyarok istene megsegít! Meglátod, kivándorolunk az öcsémhez! A világ legnagyobb gőzöse visz ki! Amerika! Megszöktetlek! Európa! Via Cleveland! Lesz boltunk! Csak magyaroknak! Ilasom lesz! Livrés! Palotám lesz! Mint a Csekonnicsnak! Vasárnap fogadunk! Eljárom veled a szuppé csárdást! Regina még egy lapot se kap ide! Semmit! Mintha a világon se lettem volna soha! És nem kártyázom többé a büdös életben! Sőt, nekem lesz kaszinóm! Én leszek az Aisser! Ég a város, ég a ház is, nem is egy ház, hanem 100 is! Tűz, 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 jaj, de messze a kanál is! Ég a város, ég a város, ég a város, ég a város, ég a ház is, nem is egy ház, hanem 100 is! Tűz, tűz!